No hát az úgy meg úgy volt, hogy az Ácsánék már nemzedékek óta gazdálkodtak. Idén is szépen hajt a paprika, gömbölyödik az álma, érik, sárgul a buza is. Közben arról ábrándoznak, hogy hát ha ilyen jó lesz a termés, jövőre csak megveszik már az új traktort, napelemet tesznek a házra, és még nyaralni is eljutnak. Az pedig statisztikailag úgy van, hogy 50-ből egy ilyen családot biztos a jégkar fog érni még a nyáron, csak azt nem lehet tudni, ki lesz az. Sajnos idén éppen az Ácsékat találta meg magának ez a szörnyűséges jégverés. Jaj, Katinek a szíve szakad meg, ahogy látja a termést, és így az álmokat is odaveszni. Na mire a gazda megjön a városból, a termése van, ma oda van. De Jani tudám valamit, amit Kati még nem, és már is vigasztalni kezdi. Na, az a mi szerencsénk, Kati, hogy még egy hónapja fogtam magam, és az interneten biztosítást kötöttem. Nem nagy dolog. Felmentem erre az agrisk.hu-ra, megadtam, milyen növényeink vannak, így mindjárt kijött, hogy mekkora kockázatot vállalunk amúgy biztosítás nélkül. Nyomban kiderült, ki adja a legnagyobb védelmet, ki fogja a legtöbbet fizetni, ha netán beérne minket. És amikor megjött az ajánlat, látom ám, hogy a mi növényeinkre a díj egy jó részét az állam fizeti ki. Egyet se búsulj, Kati, fogom magam és hamar be is jelentem a kárt, aztán lassú munkához mentsük, ami menthető. No, hát így lett aztán, hogy az Ács család mégiscsak megvette a traktort, és még nyaralni is el tudtak utazni. No hát köszönjük a figyelmet, és további biztonságos gazdálkodást kívánunk!